Így rendeztük be az új hálószobánkat az álomágyunkkal. Az elmúlt néhány hét nálunk a költözés körül forgott, ugyanis végre eljött az idő, hogy Pestről vidékre költözzünk. Régóta vágytunk erre a lépésre, és bár még sokat teendő a ház körül, a hálószobánkat mindenképp szerettük volna minél előbb berendezni. Habár más bútorok még hiányoznak, de van egy gyönyörű és kényelmes ágyunk, amin már meg tudunk pihenni a nap végén. Az ágyat matracsal együtt a Bútor egy honlapján választottuk ki, és őszintén szólva nem volt könnyű dolgunk, mert hatalmas a választék. 3 szempontot tartottunk szem előtt az ágy kiválasztásánál: a kinézetet, a kényelmet és a minőséget. Végül pedig a Trendines 106-os modell mellett döntöttünk. A letisztult dizájn miatt tökéletesen illik a világos falakhoz és a természetközeli nyugodt hangulatú hálószobába. A szövet nagyon kényelmes, puha tapintású, a magas fejtámla pedig elegáns, mégis modern megjelenést ad az egész térnek. Ami nagyon fontos volt, hogy legyen ágynemű tartója, mivel viszonylag kicsi a szoba, minden pakolós résznek örülünk. Az ágynemű tartó pedig nagyon praktikus, ha ti is helyszükében vagytok, vagy csak szerettek mindent elpakolni. Az ágy szerkezete masszív, stabil, nem nyikorog, nem billeg, ami nálunk hatalmas pluszpont volt, hiszen hosszú távra kerestünk megoldást.